veszed, aki bejön. Ja. Nem hallgattam, hogy Szervusz Péter! Puha! Szép jó napot kívánok mindenkinek, jó szerencsét! Köszönjük szépen, hogy itt vannak Tatárról, Tatabányáról, a környékről. Köszönjük és elnézést kérek a nagy késésért. Talán néhányan látták, volt egy kis intermezzo, meghallgattuk az időjárás jelentést Torockai Lászlótól. Utána eljöttünk, elnézést kérek. Így most háttal fogunk ülni, nem tudunk? Hoppá, ez így nem lesz jó. Nem férnek ide, vagy nem férünk ugye? Elnézést kérünk. Hát nem tudom, hogy tudnánk úgy tenni, hogy senkinek ne üljünk háttal. Elnézést kérünk ezért, elnézést meg a késésért is. Parancsoljatok, foglaljatok helyet, aztán lehet, hogy meg fölállunk, csak nagyon kicsi a tér. Álljunk föl! Jó. Ennyit a székekről. Köszönöm, hogy ennyien eljöttek, hát itt Torockai László klausztrofóbiát kapna, úgy látom, mert ekkora tömegben nem szokott járni. Még egyszer elnézést kérek, és köszönöm Krisztiánnak, és köszönöm tábornok úrnak. Ha még nem találkoztak volna, Ruszin Szendő Romulus tábornok úr, a Magyar Honvéd vezérkar valaha volt legfiatalabb vezérkari főnöke. Kulcsák Krisztián, a Magyar Olimpiai Bizottság volt elnöke, világbajnok, olimpiai ezüstérmes, párbajtöröző. Köszönjük, hogy el tudtál jönni. És még egyszer mindenkinek köszönöm, hogy itt van, és hogy eddig kitartottak, és a Jóistennek pedig köszönöm, hogy ilyen csodálatos időnk van, nincs túl meleg. Szóval Dorogon indultunk ma, és itt vagyunk most önöknél nálatok, és innen megyünk tovább este Esztergomba, és ott a Széchenyi téren fogunk találkozni. Mindenkinek szeretném jelezni, mert volt egy helyszínváltozás. Holnap pedig Szent István ünnepét, az államalapításunk ünnepét, az új kenyér ünnepét, a több mint 1000 éves Pannonhalmi apátság árnyékában, Pannonhalmán a várhaljában fogjuk ünnepelni. 11 óra 30 percre várunk mindenkit szeretettel, aki ráér és aki el tud oda jönni. Beszélni fogunk ott is, nyilván Szent István örökségéről, a hazánk helyéről és a magyar vidék segítéséről és megmentéséről. Talán nincsen vitánk abban, hogy élhető magyar vidék nélkül nincsen magyar jövő. Szent István 10 falunként építtetett egy templomot. Mi nem templomot fogunk építetni vagy építeni, mert abból van elég, és szerencsére egyre többet fel is újítanak, hanem mást. És elindítjuk a Szent István programot, a Tisza kormány legkésőbb jövő áprilistól, úgyhogy ennek a részleteiről is fogok holnap beszélni. Csütörtök pénteken pedig Győr-Moson-Sopron megyében leszünk. Szombaton pedig megérkezünk édesapám szülővárosába, Szombathelyre, és előtte is Vas megyében leszünk. Éppen Szavária Fesztivál lesz Szombathelyen, úgyhogy örülök, hogy azon is részt tudunk venni. Szóval a 2 óra vagyok itt, most gondolkodom, hogy hogyan lehet a sportot és a honvédelmet összekötni, az relatíve egyszerű. Úgy, mint a múltkor az egészségügyet és a honvédelmet a katonaorvosokkal. Hiszen rengeteg olyan sportoló van, meg olyan klubok is vannak, amelyek köthetőek a honvédelemhez. Krisztián, neked milyen emlékeid vannak Tatáról? Vannak-e személyes emlékeid? Ugye itt nem megkerülhető a sport kérdése, a Tatai Edzőközpont kérdése, rengetegen, itt vannak ismerősök is, látom, rengetegen készültek itt, nagyon sok olimpiai bajnokot, világbajnokot adott az országnak Tata városa. Neked milyen emlékeid vannak, élményeid? Először is én sok szeretettel köszöntelek benne. Közel, hogy halljanak. És azzal kezdeném, hogy rögtön meghatóztam, amikor ide beléptem, és ennek az az oka, hogyha nekem annyi vaskós bankom lenne, ahányszor ezt a cseket tavat körbe futottam, akkor
talán olyan gazdag nem lennék, mint a Tibor, de biztos, hogy nem lennének anyagi gondjaim soha többet. Hát én 1987-től több mint 33 évig jártam minden nyáron, télen, évente 4-5 hetet. Ezt megelőzően a nagybátyám még körülbelül 30 éve, tehát a kulcsárok, most már a fiam is ide jár edzőtáborba, tehát így a kulcsárok összesen most már 70 éve koptatják itt a tatai edzőtábort, meg hát nyilván a környékbeli különböző vendéglátóegységeket. Amit a Nagybátyának milyen szívei voltak? 4-szer nyert olimpiát. 4-szer, azért csak nem mondtam, hogy 3-szor vagy 4-szer. Azon nem értem, meg itt egy kicsit körbesétáltam, hogy itt futunk mindig, amikor olyan szerencsénk van, és nem az öreg tó körül futunk, hogy valamikor a 70-es, 80-as években valamelyik élelmes vívó, hogy éjszaka ki tudja lógni a táborból, szétfesztette a kerítést, mert gondosan le van láncolva, hogy ki tudjunk jönni. Ez még ott van. A lyuk még ott van? Na, akkor tárgyaljuk figyelni. És talán még most is ki tudnék férni rajta. Szóval rengeteget jártál ide is. Szóval rengeteget jártam ide, és hát én azt gondolom, hogy Tata méltán lehet büszke nem csak erre az edzőtáborra, hanem a sportmúltjára. Hát nyilván jobban tudjátok, mint akár bárki más az országban, hogy itt készült az aranycsapattól kezdve, ugye már a 48-as olimpiára adták át ezt az olimpiai edzőtábort. Nem tudom, tudjátok, hogy miért, mert ez egy érdekes dolog. Miért adták át, vagy miért vannak készült? Hogy miért itt? Meg hogy miért akkor? Na miért? Londonban az éghajlat, igen, akkor ki... Hát én nem látom, hogy itt ilyen londoni éghajlat lenne, de... Magyarországon a mikrofilma ezt hasonlít legjobban a londoni klímára, és ugye hát az akkori Rákosi rendszerek rendkívül fontos volt, hogy a berlini olimpiának a sikereit meg tudják ismételni, úgyhogy mindent elkövettek. Igazából volt egy nagyon szomorú oka is annak, hogy egy ilyen központi edzőtábort létrehoztak, ugye 52-ben élünk, és akkor Magyarországon az élet nagyon sanyarú volt. El tudjátok képzelni, bizony, el tudjátok képzelni, hogy egy 120 kg birkózónak, vagy súlylökőnek, vagy súlyemelőnek mennyit kell kajálni, ezek megesznek ezek a srácok 5-6 rántott húslevédre, és ezt egész egyszerűen a családok nem bírták maguknak megengedni, úgyhogy ez volt az alapfilozófia, hogy egy ilyet létrehozzanak. De a lényeg, hogy ez jól sikerült, és azóta is ez szolgálja legjobban a magyar olimpizmus. Hát igen, itt olvasom a neveket, akik itt készültek, de talán is érdemes kiemelni, mert szinte mindenki itt készült az olimpiai bajnokaink között, köztük Keleti Ágnes is. Tábornok úr, neked vannak-e tatai élményeid, emlékeid? Én is nagy tisztelettel köszöntök mindenkit. Hát, hogy kapcsolódik a sport, meg a honvédelem, nem a kerítésvágásból induljunk most, jó? Kecskeméten mi történt. Reméljük, hogy a vívók Azok nem a vívók voltak. Más konteunk van ezzel kapcsolatban. Viszont amellett így van az edzőtáborunk, a Tata büszkélkedhet egy olyan helyőrséggel, aminek a lenyomata nem csak Magyarországra látszik, hanem egészen Európára. Tradicionálisan itt vannak a harcköcseink, a nehéz eszközeink és az azt kiszolgáló, üzemeltető, működtető állomány hosszú évtizedek óta. Tehát, ha megnézzünk egy NATO térképet, vagy egyébként egy orosz térképet, hogy melyik helyőrséget tüntetik fel, ami Magyarországon kiemelt, az Tata. Úgyhogy megérem, hogy a fiúk, lányok, akik itt szolgálnak folyamatosan. És akkor mit szeretném elmondani azt, hogy viszont ettől nem kell félni. Bármit is mond a propaganda, hogy itt háború lesz. Mi veszélybe vagyunk. Nem. Csak akkor vagyunk beszélve, hogy az a kormány valamit kell. De akkor nagyon. De nem akkor sem, mert itt vannak a rendőrök, itt vannak a tűzoltók, itt vannak a katonák, akik azért szolgálnak, hogy megvédjenek minket. Úgyhogy valóban ez az igazi közös kapocs, hogy olyan létesítmények, olyan emberek laknak Tatán, amire méltán lehet büszke az egész ország. Bocsánat, szolgáltam itt egy évet, meg laktam itt kicsivel többet. Reggel vagyunk itt egy páran szerintem, csak ugye hát a honvédségnek köszönhetően aztán Szolnokra helyeztek, úgyhogy onnan ingáztam vissza sokat, úgyhogy ezt a tókört, ezt mi is futottuk egy párszor, csak mi Bakancs volt. Beszélünk szerintem majd még a sportról, mert ha már itt vagyunk, akkor érdemes beszélni. Hogy is szokták mondani, hogy ez a
legfontosabb, legkevésbé fontos terület, vagy kiemelt terület? A legfontosabb, nem fontos dolog a világban. Nem fontos dolog. És talán beszéltünk is, hiszen most már ugye a 80 nap alatt Magyarország körüli országjárásnak a fő témája, már ha nem jön az időjárás jelentő, hogy hogyan fogunk közösen egy működő országot építeni. És ez nyilván egy működő egészségügy szükséges, és annak pedig része a sport is. Ugye alapvetően jelenleg azt halljuk évek óta, hogy hány olimpiai bajnokunk van, hány világbajnokunk, ami nagyon fontos, és szeretném azt leszögezni, hogy nagyon büszkék vagyunk rájuk, egy olimpiai pontszerzőre is rettentő büszkék vagyunk azok, akik megugrották, vagy elérték a kvótát, hogy kimehessenek, vagy bármilyen világversenyen, akár ifjúságin, akár felnőttől megmérettették magukat, és a hazánknak dicsőséget szereznek. De van még egy nagyon fontos dolog, ez a tömegsport és az amatőr sport világa, és ugye sokan várják azt, sokan félnek a sportvilágában, azt gondolják, hogy most nagyon nagy aranykora van a sportnak, és hogy óriási állami pénzek mennek oda, és hogy nem lehet más kormány alatt jó vagy eredményes a magyar sport élete. És szerintem őket érdemes megnyugtatnunk. Tehát senki nem akar a sporttól pénzt elvenni. A sport kiemelten fontos a fiataljaink, a gyerekeink számára. Vannak olyan országok az Unióban, ahol a lakosság 80%-a napi szinten sportol. Tehát ők nem beszélnek a mindennapi testnevelésről, hanem ezt űzik, legyen az lovaglás, foci, futás, kriket, bármi. És ezt támogatja is az állam, nem személyenként, hanem olyan sportkomplexumokat hoz létre, olyan grundokat alakít ki, nem nagy stadionokat csak, hanem hogy minden kis településen legyen sportolási lehetőség. És szerintem ezt érdemes hangsúlyozni amellett, hogy a versenysport támogatása megmarad, bár nyilván átalakul, és mik itt a mi fő elvárásaink. Egyet mondok, az átláthatóság, de Krisztián, talán te többet fogsz erről mondani, de minden az átláthatóságból és talán az ellenőrizhetőségből indul ki. Hát én azért azt közel, mert az online nézőinkről nem hallják. Sok panaszt kapunk. Elnézést kérünk. Figyelj, amíg az én tanácsomat meg fogod hallgatni, addig, amíg meghallgatod tőlem, semmi más nem fogsz hallgatni, mint az, hogy ez egy olyan érték, ez a magyar sport, amire vigyázni kell. Tehát efelől senkinek semmi kétsége ne legyen. Bocsáss, kicsit még közelebb. Senkinek semmi kétsége ne legyen, ahonnan én jövök, mi ezt komolyan gondoljuk. Ugyanakkor. Tehát legalább annyira komolyan vehetjük, mint hogy a Dajcs Tamás vigyáz a magyar sporton. Dajcs csak azért se tanulok meg angolul, Tamás. Így van. Csak az az igazság, hogy az ő sportvezetés alatt látjuk, hogy mi történik. Ugyanis önmagában a sportnak nem csak az olimpizmusról kell szólni, ahogy a Péter mondja. Arról van szó, hogyha nem nagy szavakat akarok használni, hanem meg társadalmi értéket kell termelni, és amennyire társadalmi érték és jó érzés és nemzeti büszkeség az, amikor megnézzünk egy olimpiát, vagy megnézzünk egy labdarúgó EB vagy VB selejtezőt, és ott együtt dobban a szívünk, tudomásul kell venni azt is, hogy ebben az országban milyen egészségi állapotban vannak az emberek, hogy milyenek a népegészségügyi mutatóink, hogy létezik az, hogy Magyarországon az emberek korábban halnak, több krónikus betegségük van és jobban elhízottak, mint az Európai Unióban, akkor látnunk kell, hogy itt valami nagyon félrement. Tehát az amit mondasz, ez egyszerűen nem működhet másként, mint az, hogy ezekre nagyobb fókuszt fordítani. Mára melyik? Igen, tehát a lényeg az, hogy van nekünk egy TAO támogatásunk, ami alapvetően ugye az utánpótlásért felel, szinte minden helyen felmerül, hogy jönnek szülők, akiknek a gyerekei utánpótlássportban vannak, vagy egyébként amatőr sportban, és hogy ott nem kapnak támogatást, kivéve ugye a kiemelt csapat, látványsportágak, hogy nem lehet-e megnyitni majd számukra is, de. Van egy ilyen általános gondolkodás, most a szabadon vágok, ugye attól félek, hogy ha kormányváltás lesz, akkor a TAO támogatások megszűnnek. Na most én nem szeretem TAO támogatásnak hívni, hívjuk úgy, hogy a csapatsportágak utánpótlás támogatása. Azt világosan látjuk mi is, ahogy egyébként ez az egész sportvilág világosan látja, hogy ha ez megszűnne, akkor Magyarországon a csapatsportágak úgy, ahogy van, megszűnnek. Egyszerűen nem lennének képesen működni. Ebből teljesen egyenesen és az előbbiek alapján, amit mondtam, következik, hogy
semmifajta ilyen gondolkodásunk nincsen. Tehát ez egy nagyon komoly alapvetés. Ugyanakkor, amit most elhangzott, az sem történhet meg, hogy ezek átláthatatlanul, következetlenül és egyébként meg rossz célra mennek el. Mert talán abban is egyet tudunk érteni, hogyha valaki az utánpótlás, mondjuk egy akadémia, nem tudom, mondjuk egy felcsút. Az utánpótlás támogatása pénzekből buszokat vesz, amire aztán a népeket utaztatják különböző pártrendezvényekre, akkor talán egyet tudunk abban érteni, hogy ez nem a leghatékonyabb felhasználása ezeknek a pénzeknek. Mondjuk ez a falubuszokra is igaz, nem csak az akadémiáknak a buszaira, tehát nem erre lesz számva ez a költségvetési forrás, hanem valóban az utánpótlásra. De mondjuk nem is túrórudit kell belőle venni, meg nem is jeepeket kell vásárolni belőle, tehát rengeteg pénz elfolyik. Ugye állami cégek támogatják jelentősen a profi sportot, elsősorban a labdarúgás, de más sportágakat is, klubokat, és hát itt is a teljes átláthatatlanság van. Tehát az MVM-nek, az állami áramszolgáltatónak egyébként nem biztos, hogy az a feladata, hogy átlátható módon 10 milliárdokat öljön a sportba, azt meg tudja tenni a költségvetés is átlátható módon. Az áramszolgáltatónak az a feladat, hogy olcsón adja az áramot, és megbízhatóan szolgáltasson, és felújítsa a vezetékeket, kapacitásokat növeljen, segítse azt, hogy minél több embernek legyen napelem a házán, fűszivattyú, nekik nem az a feladatuk alapvetően. De hát nyilván ez arra lett kitalálva, hogy ezek a pénzek is ellenőrizhetetlenül menjenek. És ami még nekem feltűnt, de szerintem mindenkinek, az az, hogy elfoglalta a politika még a kommunista időket meghaladóan is a sportot. Tehát a sportszövetségeket, szinte nem is tudok olyan nagy sportszövetséget mondani, amit nem egy neres politikus vagy éppen oligarcha vezet. És azért azt szerintem itt kijelenthetjük tatán, hogy ezeket a sportszövetségeket fel fogjuk szabadítani. Ugyanúgy, ahogy az egyetemeinket fel fogjuk szabadítani, amelyeket ugye közalapítványba szerveztek, és tulajdonképpen elloptak a magyar emberektől. A sportszövetségek is ilyenek. Úgy, ahogy mondod, érdemes... Ültél sok úron a Magyar Olimpiai Bizottságban. Majd egyszer elmeséled, hogy hogyan pucsoltak ott meg téged, és kik. Tarts, majd jövőre megtanulok. Sose tanulok meg, Tamásnak volt valami köze hozzá, igen. Szóval nagyon belefolyt a politika, és abszolút átvette az irányítást. Igen, hát azt itt el kell mondani mindentől függetlenül, hogy a sport, ami szerintem az elmúlt 120 év egyik legnagyobb vívmánya, tehát amire ezt kitalálta a Coubertin-Barrow, az maximálisan jól működik, embereket hoz közelebb, megismerjük egymást, kultúrák nyílnak egymás irányába, tehát ez egy fantasztikus mozgalom a világban. Akkor, amikor a politika ebbe beleavászkodik, beleüti az órát, az mindig csak rosszat jelentett. Sajnos azt látjuk a legtöbb esetben, hogy ha a politika valamit nem tud megoldani, akkor azt megpróbálja a sport felé áttolni, hogy oldja meg ő. A politika miatt volt az, hogy nem tudtunk elindulni az 1920-as olimpián, a politika miatt volt az, hogy nem tudtunk elindulni az 1984-es olimpián. Rengeteg olyan döntés született szerte a világon a politika miatt, ami a sportnak káros volt. És mentálisan is egészséges lesz, és fizikálisan is egészséges lesz, és hasznos tagja lesz a társadalomnak, tehát nekünk rájuk is kell figyelni. Pontosan. Egy faramúci helyzet állt elő, tehát valóban épülnek sportlétesítmények szerte az országban. Néha még Horvátországban is építünk pár milliárdért. És lehet, hogy kicsit sarkosan fogalmazok, de talán egy egyszerű, amikor azt mondom, hogy ezek átgondolatlanul, anyagul és marha drágán épülnek meg. Tehát ez egy alapvető probléma. Ugyanakkor az országban körbe megyünk, és rengeteg helyen hiányzik a tanúszoda, rengeteg olyan település van, ahol a gyerekekkel a szülők szeretnének valami értelmes tevékenységet az iskola után csinálni, és nem tudnak, mert nincs rá megoldás. De talán nem kell azt sem mondanom, hogy mögötte van kötelező testnevelés, ami egy fantasztikus dolog. Talán jó lenne, hogyha tornatermek is lennének, és nem tudom, a folyosón kéne létrehozni. Meg testnevelés tanárok is. Meg testnevelés tanárok is. Tehát itt van egy olyan furcsa helyzet, amit nyilván orvosolni szeretnénk, és ezen is egy lehetetlen feladat aztán. Hát például a Siófokon nincsen tanúszoda, tehát persze mondhatnánk, hogy tanulják meg a Balatonban, de azért nem így szokott menni. A Balaton egyik fővárosában sem akarom megsérteni a füredieket, a déli part fővárosában nincsen úszoda. 10 éve ígérgetik, 15 éve ígérgetik, és ez nem egy kicsi város. És rengeteg ilyen település van,
ami hát nyilván az úszásnál hasznosabb és egészségesebb sport kevés van, bár ezt pont nem neked fogom mondani, mert Mert úszó is voltam. Na, azt nem tudtam, igen? Abszolút. Focista? Labdaérzékem. Az nem baj. De amit Egyébként, igen, vagy bocsánat, amit akartam ezzel kapcsolatban mondani, mert ugye ezt is érintetted, és ez egy nagyon fontos probléma, hogy ott, ahol viszont vannak létesítmények, ott nem megoldott az, hogy a lakosság használhassa. Tehát azért ez legalább olyan probléma, hogy építünk egy atlétikai stadiont, és utána a második évig, mert most már nagy nehezen be lehet jutni, de nem, hogy a lakosság nem tudott bemenni, hanem az atléták se tudtak bemenni. Hát érted, nehogy már tönkre tegyék, vagy valamit, rámegyenek a futókörre. Van egy ilyen mikromanagement, egy ilyen miniszterelnöki mikromanagement is, ami persze most már erre a pár hónap ezt még kibírjuk, mert ezt a választást egyébként a Tisza meg fogja nyerni, nem kicsit, hanem nagyon, nagyon. Természetesen rengeteg munka van, és nem szabad hibáznunk, és nem csak nekünk, hanem tényleg hálás köszönetünk a rengeteg önkéntesnek. Szeretném azt mondani, nem tudom, melyik az Álhír TV kamerája. Melyik a Hír TV kamerája? Itt van a Rém Hír TV velem szembe. Üdvözlöm az elvtársakat, mint az állandó 18 nézőt. Szeretném azt mondani, hogy a Tiszában nem zsoldosok vannak. Talán ez hihetetlennek tűnik a Lendvai utcában, vagy a Karmelita Palota csodás teraszán. Kiküldtünk egy értesítést az önkénteseinknek, hogy kik tudnak esetleg jelentkezni szavazatszámlálók, nem labdaszínek, szavazatszámlálónak a következő választáson. És 72 óra alatt több mint 20 000-en jelentkeztek. 20 000-en. Hálás köszönetem. 20 000-en jelentkeztek arra, tavaly, amikor az európai parlamenti választás volt, amikor egyébként Tatán már itt megszorongattuk a Fidesz, Dorogon le is győztük, Tatán megszorongattuk, akkor 3500 szavazatszámlálónk volt, most 72 óra alatt jelentkeztek 20 000-en. Összesen 31 000, 32 000 emberre lesz szükség, lehet, hogy azóta már megvan, mert ez egy 2-3 napos adat, amit kaptam a kollégáktól. Rengetegen dolgoznak. Itt nem erről a pár politikusról vagy pár szakértőről van szó. Mondhatom nyugodtan szerintem, hogy megmozult az egész ország, de talán minden magyar szerte a nagyvilágban alakulnak Tisza-szigetek, Sydneyben, az Amerikai Egyesült Államokban, Nagyváradon, Kolozsvárban, Vajdaságban, Felvidéken. Hálás köszönetünk, nem tudom elégszer elmondani annak a sok tízezer embernek, akik ma is ott vannak a terepen, járják Magyarország legkisebb településeit, itt is az önkénteseinknek, a kárpataiakat, a katabányaiak, és nem megyek bele itt a ilyen kis finomságokba, nem akarnám itt élezni a feszkót, szóval nagyon-nagyon köszönjük, mert nélkületek tényleg sehol se lennénk. Azt, hogy 40 fokba viszik a legkisebb településekre a tiszta hangot, amelynek a második száma nem sokára jön. Van egy az jó hír vagy rossz hír az önkénteseknek, de jön pénteken legkésőbb, és ki kellene majd vinni. Ez egy óriási dolog. Nálunk kérdezik sokan, jöttek ilyen külföldi elemzők, és mondtam, hogy nem szeretek elemezni, ez nem értek. Szerintem mi csináljuk ezt a dolgot, inkább ők elemeznek, de hogy mi a titok? Hogy miért érte el ezt a Tisza alig több mint egy év alatt, 0 forint állami támogatással, az önök támogatásával, a magyar emberek támogatásával. Baj van? Előre kéne írni. Reméljük, hogy nincsen semmi baj. Itt lehet egyébként majd kérdezni. Nyugodtan ide jöhet, uram, kérdezni, lesz itt egy mikrofon. Szóval... Nem kell onnan kiabálni. Az a kérdés, hogy van-e önnél napraforgó? Szóval visszatérve nélkületek semmire sem mennénk, de nagyon-nagyon sok feladatunk van. Amit szokták kérdezni, hogy mi a titok, és akkor azt mondtam, hogy nincs titok. Vagy lehet, hogy bennetek van a titok. Nálunk nem zsoldosok vannak, nem fizetett füttyöngők, nem digitális harcosok, nem digitális polgári körök, hanem igaz magyar emberek, hazaszeretőek. Lehet, hogy jobboldaliak, lehet, hogy baloldaliak, de tudják, hogy sokkal több bennünk a közös, mint ami elválaszt minket. És pontosan azért fog győzni, uram, a Tisza, amiért 1552-ben Dobó István és a bátor egri nők, vagy 1456-ban Hunyadi János és Szilágyi Mihály várkapitány, mert ők nem zsoldosok voltak, nem a hatalomért, nem a pénzért, nem gyűlöletből tették, amit tettek, áldozták az életüket vagy a szabadságukat, hanem a családjukért, a hazájukért és a településeikért.
Köszönöm, hogy ti is ilyenek vagytok, hogy a Tisza-szigetekben több tízezren, egyre többen, napról napra többen teszitek ugyanezt. És még egy dolog, ami szerintem a sok-sok titokhoz hozzátartozik, hogy pontosan tudják a magyar emberek, hogy a Tisza kormány mindenkit képviselni fog. A fideszeseket, a Fütyülő úrt is, a tiszásokat, egyéb ellenzékieket, párton kívülieket, budapestieket, vidékieket, fiatalokat és időseket. És uram, ha tud esetleg figyelni két fütyülés között, akkor azt is elmondanám, hogy nálunk a Tiszánál és a jövendő Magyarországon a hazaszeretet az nem csak azt fogja jelenteni, hogy mi szeretjük a hazánkat. Mert az a világ legtermészetesebb dolga, hogy mindenki a maga módján szereti a hazáját. Akkor is, ha Tatánir, akkor is, hogyha Székelyudvarhelyen, akkor is, hogyha Sydneyben. Azt is fogja jelenteni a működő és emberséges Magyarországon, uram, hogy a hazánk viszont szeret minket. Hogy soha nem hazaárulóz le azért, mert más gondolunk a világról, vagy más a politikai véleményünk. Azt is jelenti a hazaszeretet, hogy mi is számíthatunk a hazánkra. Mindig, minden körülmények között. Hogyha bemegyünk egy kórházba, hogy onnan gyógyultabban és nem betegebben fogunk kijönni, ha már az egészségügyről kérdezett két fütyülés között. Azt is jelenti, hogy a MÁV nem azt kell, hogy jelentse, hogy magyar állóvasuta. Hogy nem embertelen körülmények között kell utaznia a sok százezer embernek naponta. Hogy nincs lassú jel a vasúti pálya 50%-án, hogy nem gyulladnak ki naponta a mozdonyaink, nem törik el a váltó, nem görbül el a sín, nem 100 éves síncsavarok vannak, vagy éppen talpfák szétkorhadva még a monarchia idejéből, és talán hallották, hogy tegnap előtt is kigyulladt egy mozdony, előtte Szajolnál majdnem összeütközött két vonat, pár nappal előtte az északi parton gyulladt ki, esküszöm Lázár Jánosnak nem én voltam. Tudom, hogy igen, mondjon, nem úgy mondjuk, hogy nem ávozzál, távozzál. De egyelőre nem hallja, mert az Alpokban van és egy kalapban nyaral. Miközben a honvédelmi miniszter elvtárs pedig, amikor kirabolják a katonai repteret Kecskeméten, akközben ő lángosos nyaraló fotókat oszt meg. Én éhes volt, én együtt érzek vele, sokan szoktunk éhesek lenni, de azért mindennek van egy rendje. Ugye 3,5 évben egy háborús veszélyhelyzetben vagyok, mindig idézőre szoktam tenni. 3 országban van a háborús veszélyhelyzet. Oroszország, majd azt mondom, a Szovjetunió, Oroszország, Ukrajna és Magyarország. És hát Magyarországon nincsen háború, de van egy háborús veszélyhelyzet, amire hivatkozva orvaszájba módosítgatnak jogszabályokat 5 óra alatt, éjszaka, amikor éppen valaki nem figyel oda, visznek el egész nem tudom, gazdasági ágazatokat, köszönöm szépen, és közben nyaral a honvédelmi miniszter. Közben a miniszterelnök is nyaral, életében másodszor felült egy fapados gépre, reméljük, hogy szerencsésen megérkezett. És nem tudjuk, hogy pontosan mi történik. Azt látjuk, hogy több mint 3 hete Pseudomonas baktériumfertőzés van a Székesfehérvári kórházban. Tegnap este kiderült, hogy egy iskolában is. Senki nem tudja a Fehérváron, bár azt mondják, hogy a városi hálózat nem fertőzött, de hát felmerülnek kétségek, mert azt is mondták, hogy senki nem fertőződött meg a kórházban, majd jelentkezett egy édesanyja, akinek a 8 hónapos gyereke ott fertőződött meg, és hónapok óta próbálja kikezelni ebből az egyébként nagyon súlyos megbetegedést is okozni tudó baktériumfertőzésből. És hát beszélhetnénk a gyermekvédelemről, 2 napos hír, talán látták a beszámolót, mert lehet, hogy jobb, ha nem látták, a szolnoki átmeneti befogadó otthonról, ahol 1,5 éves gyereket kötöztek ki a radiátorhoz, felvágott csuklói gyerekek voltak, a folyosón koszos matracokon alvó gyerekek, fiatalok, megfélemlített, elhallgatott szakemberek, gyermekvédelmi dolgozók, egész elképesztő, nem is tudom milyen jó szó rá, felháborító és dühöt keltő állapotok, miközben nyaral Pintér Sándor is. Én azt vettem észre, hogy mintha ezek a csávok, az elvtársak bedobták volna a törő között. Lehet, hogy ki is terítik persze egy 30 milliárdos jaknak a dekjén, de hogy minthogyha nem is akarnának megkormányozni.
Persze nem biztos, hogy jó, amikor kormányoznak, de mint a feladták volna. Én nem láttam még ilyet, amikor ennyi válságtünet van, esik szét az ország. Omlik össze a közszolgáltatás minden része, ahogy a Kütyül úr is elment, hogy elfáradt. Ilyenek ezek a digitális harcosok, szóval a gyors említett az állami egészségügy. Na, életjelet adott az úr. Megvan, jó van. Kitartás, eltárs a kitartás. És éberség. Nehogy aztán a Hír TV-nek ne legyen mit bevágni. Szóval a tábornok úr, te mit szólsz ahhoz? Tehát szerinted ez elfogadható, hogy a miniszterelvtárs miután megvett 1,5-2 milliárdért egy badacsonyi kuriát, és ott egy ilyen, nem tudom mit rendez be, egy ilyen nemesi cuccot magának, mint ahogy Lázár elvtárs Batidán, vagy a miniszterelnök elvtárs 60 pusztán, hogy egyébként ilyenkor nem megy oda, nem szólal meg, nem tudjuk mi van felelősség van, és mindig össze szokták hívni ilyen mindenféle fürdőruhák miatt a Védelmi Bizottságot, vagy Honvédelmi, vagy hogy hívják a bizottságot, de amikor az Oroszország beavatkozik a magyar belügyekbe, vagy amikor felkerik a katonai repteret, akkor nem. Szerinted ez normális? Abszolút. Költői kérdés volt. Igen, tehát rendszerhiba van. Kéri tanár úr mondta azt, hogy úgy kezdődött, hogy Rogánváltás, kormányváltás, rendszerváltás. És amikor rendszerváltásról beszélünk, akkor tetszik, nem tetszik magyarról magyarra. A Tisza a feudalizmust le szeretné cserélni demokráciára. Hát nem a Tisza, hanem mindenki talán, igen. Kivéve a főispánok, a döbrögék. Ez így van, hogy Péter Szober, ez mind azt próbálják sugallni, hogy majd a Földes úr megmondja a tutit. Nekem semmi bajom a Puskás Akadémiával, mint foci csapat, de tényleg egy ekkora városnak vagy a helyiségnek kell egy NB1-es csapat. Hát hanyan mennek oda ki? Nem. A Földes úrnak kellett egy játszás. Nem láttad, hogy mi történik, nem tudom, szokták nézni a Puskás meccseit, az én félem az MTK-ban játszanak, azért kritizálom, nem más miatt a Puskást. És amikor nincsenek nézők, akkor vannak ilyen kék-sárga bábuk. És így be vannak ültetve, és már néha ilyen hangot is szoktak kiadni a tévé közvetítésként, hogy fölhorkan a Bernabeu vagy a Puskás stadionban a nézőközönség, egészen vicces. Többen szoktak a VIP páholyban lenni, ott ugye ott köttetnek az beengednek, ugye? 14. Lajos csinált ilyet utoljára, hogy maga szórakoztatására épített bármit a Napkirály. De Mr. Bean meg küldött a saját magának karácsonyi képeslapot, és akkor megkapta a körült. Körülbelül. És az a baj, hogy addig, amíg a sportban ez mulatságosnak tűnik, bár nem feltétlenül, addig, amikor a nemzet biztonságáról van szó, akkor ez sokkal súlyosabb. Amikor a Földes úr úgy gondolja, hogy a másik Földes úrral ő egyezményt köt, és nem veszi figyelembe, hogy mi a magyar emberek érdeke, mi a szövetségeseink, az igazi szövetségeseink érdeke, akik ugye az Észak-Atlanti térségbe helyezkednek el István király óta, akkor az igenis veszélyt hordoz magunkra. Most volt ugye a béketárgyalás. Mindenki ott volt, kivéve. Valaki hiányzott, nyaralt, vagy nem hívta, elég kávézott. Igen, és lehet azt mondani, hogy persze csak nagy országok voltak. A finn-ugor nyelvcsaládból a finnek váratlan fordulóként ott voltak. Ugye, mert az ő szavuk számít, ők hitelesek. Ezek a háború pártják leültek a háború pártják. Fene a pofájukat. Belerondítottak itt a Rémi TV által kialakított, nem tudom, narratívával. El szoktam mondani néha, hogy miért csinálja ezt az Észak-Atlanti térség. Elfelejtik, hogy 1994-ben Budapesten írták alá azt az egyezményt. Akkor a diplomáciáink még azért más. Budapest Memorandum, ugye ez az egyezmény volt hivatott jó ideig sikerrel garantálni Ukrajna területi integritását és politikai függetlenségét annak cserébe, hogy leszerelte a világ harmadik legnagyobb atomarzenáját Ukrajna a 90-es években. 94-ben írták alá, 96-ra le is szerelte. És a nyugat, fogalmazunk így, érzi a felelősségét. Hogy akkor azt megígérte. A britek írták alá, Egyesült Államok írták alá, és az akkori Oroszország írt alá, majd később ilyen Kína is csatlakozott ehhez az egyezményhez egy pár évvel később. Jó sikerült, mi? Hát egy ideig működött. Én ezért mondtam, hogy már hogyha a miniszterelnök elvtárshoz eljutnak a nyaraláson a hírek, van ott térerő, nem tudom, a szigeten vagy a jakton, akkor érdemes lenne megfontolni, ha tényleg fontos, ha már nem ment el erre a béketárgyalásra, ha már nem hívták. Egyébként nem tudom, hogy a Rémhír TV-vel lejátszották-e Donald Trump amerikai elnök szavait, amivel dicsérte az európai vezetőket, vagy Ursula von der Leyen. Érdemes lenne a Hír TV nézőinek lejátszani, lehetne egy kis ilyen kognitív diszonancia egy pillanatra, ilyen system error, mert egészen már túlzóan szép szavakkal beszélt Donald Trump az európai vezetőkről és az Európai Bizottság elnökéről. Minden esetre a tényleg fontos a béke. A tényleg fontos, hogy minél gyorsabban létrejöjjön egy Putyin
Zelenszky találkozó, akár Donald Trump-al közösen, vagy az európai vezetőkkel közösen, akkor itt az alkalom, hogy Budapest legyen a világ közepe, hívja meg ide a miniszterelnököket. Itt írták el a Budapest Memorandumot 1994-ben, és valóban zárják le ezt a háborút. Tudjuk, hogy nem Magyarországon múlik, tudjuk, hogy nem Orbán Viktoron múlik, bár ő szeret ilyen 5D-s, ilyen 5-dimenziós, ilyen külpolitikát játszani. Az a baj, hogy amerre járni, kitör a forradalom, néha egy háború, szóval én azért nem hívnám meg annyira sűrű, főleg ilyen puskaporos régiókban. Minden esetre itt lenne a lehetőség, de az az igazság, hogy nekik ez egyáltalán nem érdekük. Nekik egyáltalán nem érdekük, ők kiírnak ilyen Facebook posztokat naponta 10-szer, hogy béke, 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 legyen béke már, de ettől nem lesz béke. És vádolják a politikai ellenfeleiket mindenféle marhasságokkal. Ki az, aki Magyarországon háborút akar? Melyik európai vezető akarna háborút? A Orbán Viktor szövetséges, a Giorgia Meloni? Vagy Robert Fico? Vagy a lengyel? Ki akar a Rém Hír TV szerint? Nem tudom, hogy van-e itt a Hír TV-nek operatőre. Csak a kamerát hagyták. Ajaj! Elment oda hátra fütyülni. Az a Rém Hír... Ez nem az? Megnézhetem a sorozatszámot, hogy nem lopott el a kamera? Nem lopott? Mondjuk tőlünk van, hogy félig meddig, na, egyezünk ki döntetlenbe. Pénz az ablakban. Öntől is megkérdezem, meg nem kérdeztem önt, hogy nem tudunk bekapcsolni élőbe? Van ilyen műholdas adóvevőnk. Ja, a Paláver nézőit esetleg üdvözölhetnénk innen Tatáról. Mert nem hívnak be. Nem tud segíteni abba, hogy elintézze, hogy így másfél év után a legnagyobb ellenzéki pártot, a leendő kormánypárt vezetőjét meghívják? Hogy élőbe is adjunk valamit? Nem lehet? Hozzunk egy lányból szállt, ha azt teszed a szállt. Ön lehetett volna a Tatai Táncsics Mihály. Ezt buktuk. Na mindegy. Ja. Az önöké az egyik drón? Vagy az nem az önöké? Vagy az a megafoné? Elküldték így a nyaralás alatt? Ezért érdekes, hogy a megafonosok nem érnek rá, mentek nyaralni egy hónapra, és elküldték Torockai Lászlót. És szerintem most már megbánták egyébként, hogy megnézték a felvételeket. Egyébként egy pillanatra hadd térjek ilyen a dorogi dologra, én tényleg nem értem. Tehát, hogy ez mire volt jó. Én megkérdeztem ott az elnök urat is, hogy ettől mit remél, hogy a 3%-nyi szavazójukból lesz 2, vagy eljön egy másik pártnak a rendezvényére, ahol civilek kérdezhetnek, bárki egyébként, mi hazánkos, tiszás, fideszes, független, teljesen mindegy. Néha oda jönnek ilyen megafonosok, de hogy mekkora bajban van egy pártelnök, hogy eljön oda és ott próbál 10 kopasz emberrel, nem tudom, balhét kelteni, hogy ez mennyire kontraproduktív, és valahogy úgy éreztem, hogy a végén ő is megértette, már nem nagyon kérdezett. A fénypontja az volt a rendezvényen, nem tudom, láttátok-e, amikor föltette a Mi Hazánkos szimpatizáns a kérdést, teljesen egyértelműen Mi Hazánkos volt, ilyen konteó, hogy laposa a föld, vagy tudom, hogy kocka alapú, vagy ilyesmi, és nem azért, mert ez itt a Mi Hazánkos, de teljesen egyértelmű volt, és utána mondtam az elnök úrnak, hogy itt egy Mi Hazánkos, és ja, hát ez nem Mi Hazánkos az az ember, nem Mi Hazánkos, majd az úriember befejezte a kérdést, vagyis hát nem tett föl kérdést, csak elmondta a mondatot, és oda ment elnök úrnak gazsulálni és gratulálni és megköszönni, hogy eljött, és így elképesztő lebukás volt, hogy olyan mémek lesznek abból a rendezvényből, hogy elnézést még egyszer, hogy késtünk, de szerintem megérte, mert napokig fognak a médiárosok ebből élni, és a közösségi média, ahonnan hát szegény Torockai László legalábbis a Facebookról ki van tiltva, azt mondta. Igyekszünk majd segíteni mindenkinek, hogy a Meta ne élhessen vissza a jogosítványaival. Abszolút, és ugye azt nem értik, hogy tényleg oda jön meg a 12 dühös ember. Így van. Ordítoznak ott, és a magyar embereknek már nincs erre szüksége. Tehát mi nem szeretnénk egymás ellen ugorodni, nem szeretnénk, hogy a gyűlöletet keltenénk, és ők ezt a narratívát tolják. Hogy most megrendelése, hogy önszántákból, azt mindenki döntse el, nekünk megvan a véleményünk erről természetesen. Hát ők meghívják a köztelevízióba, ellentétben a legnagyobb ellenzéki párt vezetőjével. Nem nekem van olyan mosolygós kép a miniszterelnök elvtársal a Kunigonda utcában, a köztelevízió központjában, neki alá is vágtuk. Ugye mi jó barátok vagyunk. De szóval nem nekem van ilyenem, és azt gondolom, hogy mindenki számára a mai performance alapján, aki számára nem volt nyilvánvaló, teljesen egyértelmű, hogy összenőtt, ami összetartozik. Azt a rossz hírt kell elmondanom elnök úrnak, hogy nem lesz többsége a következő országgyűlésben a Mi Hazánk Fidesz-DK koalíciónak, hanem a Tiszának lesz többsége. Szóval a végén már nem volt annyira őszinte a mosoly. Az jó, hogy országvilág előtt tagadta ezt. Elnök úr azzal fejezte be a performance-át, és elnézést kérek mindenkit, hogy nem én mondtam, hanem ő,
Toroczkai László azt mondta, hogy a Tisza izraeli gyarmattá tette az országot. És ez pontosan hogy jött össze, azt nem fejtette ki elnök úr, de talán jobb is. Tehát azért van egy szint, amikor nem megyünk egy szint, bizonyos szint fölött nem megyünk egy bizonyos szint alá. Tábornok úr, te is járod az országot, milyen, most is voltál több helyen, gondolom holnap is jössz Pannonhalmára, mert ezt nem beszéltük meg. Mindenképpen szeretnék ott. Köszönöm, tehát hogy te miket tapasztalsz? Mi érdekli az embereket, mi az, ami tartja a reményt, mi az, ami miatt napról napra egyre többen vagyunk, egyre több ember vagy tud, vagy mer kiállni és elmondani a politikai véleményt, még akkor is, ha rengetegen emiatt retorziót szenvedhetnek. Voltak ilyenek, ugye, akiknél voltunk állattartók, hiába tagadják, megmérgezték a malacait. Volt olyan állattartó, akinek nem vették át másnaptól a tejet, amit termel, amit évekig átvettek, utána nem. Volt Ibrányban 15 hektár leégett, ezek mind véletlen dolgok a kormánypropaganda szerint, és mi konfabulálunk, hát nem. Szóval ennek ellenére rengetegen, és nagyon köszönöm mindenkinek a bátorságát. Holnap is megyünk egy kenyeret sütni, egy elismert pékhez, neki is köszönöm. És azt is tudom mondani, most írt nekem a főapát úr, hogy holnap Pannonhalmán, amikor vége lesz a rendezvényünknek, akkor meglátogatom őt, Hortobágyi Ciril pannonhalmi főapát ott az apátságban. Szerintem ez a világ legtermészetesebb módja, hogyha ott vagyunk ezen a csodálatos történelmi és kulturális helyen, úgyhogy köszönöm szépen neki is. Te mit látsz? Így van, augusztus 20-nak egy pillanatra visszatérve, nyilván itt vannak katonák, ne emeljétek fel a kezeteket, meg kirúgnak, bezárnak benneteket, de augusztus 20 Két lángosozás közben. Két lángosozás közben. Augusztus 20 nekünk különösen fontos, mert a fiatal tisztek augusztus 20-án tesznek esküt. Úgyhogy ezt holnap is remélem, hogy megtörténik, ezt a hagyományt még remélem nem törlik el. Mi a pozitívum, amikor találkozok az emberekkel? A hit. Végre van, amiben bízhatnak. A remény, és nem bennünk, egymásba. Tehát én azt látom, hogy amikor a tiszások együtt vannak, most is olyan jó rátok nézni, önökre nézni. Hogy is mondták, egész jól nézünk ki. Talán még soha nem néztünk ilyen jól, talán a Holdon is látjuk, nem? De nézzetek tényleg jobbra-balra, mosolyog a szemük az embereknek, vidámabbak, mert olyan közösségnek a tagjai tudnak lenni, akik egymásért próbálnak tenni, számíthatnak egymásra, és szerintem ez nagyon hiányzott a magyar közéletből. A magyar társadalomban. Soha ennyi fiatal nem volt. Soha ennyi fiatal jönnek. És mindig azt mondják, hogy az öregek nem velünk vannak. A feleségem szokta mondani, hogy 65 év felett engem lehet ölegetni alatt a Petit. Mert... Jaj, képzeljék el, egy hölgy hozzányúlt Toroczkai elnök úrhoz, és kikérte magának, hogy ő hozzá ne nyúljon. És én akkor mondtam kicsit csúnyán, hogy tábornok úr biztos nem ijedne meg, hogyha egy hölgy hozzányúlna, de hát ilyenek azok a mi hazánkos vezetők. A feleségem meg ne tudja. Igen, élőben voltunk, úgyhogy biztos. Igen. Így van. Tehát, de tényleg ez a történet lényege, hogy aki olvasta a könyvemet, ha nem, akkor ez a reklámhelyek, háború volt alapelve, és az minden versenyre igaz. Az első alapelve az, hogy egyenlő feltételekkel ne kezd harcba. Ez nem jelenti, azt a katonáknak szoktam mondani, hogy megtámadnak, akkor nem védekezünk. A lényeg, hogy ne kezdeményez. Akkor mi nekünk az előnyünk most, amikor a hatalom, a pénz, a törvénykezés az náluk van? Hát ti, amiről az előbb beszéltem. Ez, hogy bízunk egymásba, a morál, az erkölcs, a motiváció, az mind a Tisza oldalán van, és ezért fogunk győzni, nem kicsit. Nagyon. Viszont a negatív, az emberek félnek. És az ennek a propagandának köszönhető, hogy gyűlöletet kelt, ellenséget kelt, és bosszút áll. Tehát a katonák dandársorakozón hirdetik ki, hogy nem lehet lájkolni, amit én írok. Ezt akkor elmondják nyíltan. Mert akkor jön a felelősségvonás. Megosztani már pláne nem lehet. Mondjuk egy része most már nem foglalkozik vele az állománynak is, ez minden egyenruhásra igaz, de vigyázni kell rájuk. És az a rengeteg példa, amit Péter elsorolt, az sajnos mind igaz. A tanárokat rúgnak ki. Tanárokat rúgnak ki, embereket rúgnak ki azért, mert tudja, hogy a párja vagy az apukája az Tisza szimpatizáns. Nem is aktív tag, csak mondjuk ő is szokott lájkolni. Van fényképe velem vagy Péterrel, ebből az időből vagy a korábbi időből. Ez már elég ahhoz, hogy megpróbálják ellehetetni. Azt hiszik, hogy pénzzel mindent meg lehet oldani. Ugye ezt csinálták a VB feltörésen is nagy valószínűséggel,
Ugye tudják, hogy ellopták a Védelmi Beszerzési Ügynökségnek az adatait, az összes a honvédség adat is benne volt, vagy jelentés. Mi az, amit nem loptak el? Mert összeomlott az EST, a külügyminisztériumban is elloptak. Onnan is elloptak, tehát ennyit a kibervédelemről, vagy meg a szuverenitás. meg a szuverenitás, ezt is igyekszünk helyre tenni. És nagy valószínűséggel fizettek érte, hogy levegyék. Azt hiszik, hogy minden pénzzel megoldható. Na de hol vannak az adatok? Kérdezem sírva könyörögve. Ki használja azt fel? Bezárták azt a kaput, ahol bementek? Mert az, hogy a főnököt kirúgták, az egy dolog. Ez még nem oldja meg a problémát. Mindent így akarnak megoldani. Csak pénzzel és erővel, és az emberekben ez benne van. És mindenhol feljön a kérdés, hogy mi van, ha nem írják ki a választást. Mi van, ha bezárják Pétert? Mi van, ha bezárnak engem? Mi van, hogyha nem adják át a hatalmat? És itt erre szeretném felhívni a figyelmet, hogy mit mond a miniszterelnök, nem adhatja át a hatalmat, mondja ő. Mit mond a Tisza? Mi az emberek felhatalmazásáért küzdünk. És ez az óriási. Nem is kell visszaadni. Nem a hatalom. Igen, nem a hatalom, a felhatalmazás. Ez az óriási. Alapvetően egyébként, amikor járunk, akkor a működő országok szoktunk beszélni arról, hogy a legfontosabb feladatunk ugye elfogadni a korrupcióellenes intézkedéseket, csatlakozni végre az Európai Ügyészséghez, létrehozni a Nemzeti Vagyon Visszaszerzési és Védelmi Hivatalt. A Tisza leendő miniszterelnökének a legfontosabb feladata lesz, hogy miután nem Moszkvába és Pekingbe vezet az első úton, nem is Csádba, hanem a 1000 éves lengyel-magyar barátságot Nem keresik meg a pénzt ott? Csádba, Hordóba? Nem. Tehát Varsóba az első, második Bécsbe és a harmadik Brüsszelbe. Nem azért, hogy megállítsuk, hiszen már pár száz éve az a város áll, hanem hogy hazahozzuk a magyar embereknek járó 8000 milliárd forintot, fejenként 800 000 forintot, amit egészségügyre, közlekedésre, védelemre, sportra, vállalkozásokra, agráriumra lehet majd fordítani. Be lehet vele indítani a magyar gazdaságot, amit 3-4 éve nem tudnak, ugyan volt egy repülőrajt, de hát az már a hangárba befutcsolt. Ami persze nevetünk, de végül is a mi hazánk, és 1% gazdasági növekedés az 800 milliárd forint. És jelenleg 0%, vagy -4% az utolsó ipari eredmény. Közben szárnyal az államháztartás hiánya. Csak az utóbbi fél évben, erre nem mondott semmit Toroczkai elvtárs, az utóbbi fél évben 4000 milliárd forinttal nőtt a magyar államadósság. 4000 milliárddal. Fél év alatt. 2010 óta meg háromszorozódott. És most még fel akarnak venni arab országoktól, Kínától hitelt. Ahelyett, hogy hazahoznák a nekünk járó uniós pénzeket, aminek a nagy részét nem kell visszafizetni, ami a miénk. Ami azért is jár, mert egy szövetség tagjai vagyunk, másodszor mi is fizetünk be pénzt az uniónak. Jelenleg mínuszos a számlánk. És ez a kormány nem tesz semmit, vagy nem tud mit tenni, hogy hazahozzák ezt a pénzt. Lehet úgy vannak vele, hogyha nem lehet az övék, ne legyen senki. Amikor a napraforgós hölgy Füreden még egy órán keresztül határolózott, akkor megkérdeztem, és azt mondtam, szerintem ez a hazaárulás. Nem az a hazaárulás, ha valaki kilép a maffiából, megtöri az omertát, a hallgatás törvényét, hanem az, hogyha valaki eladósítja a gyerekeinket, az unokáinkat, vagy ki tudja, még az unokáink unokáit is. És most is fölvesz ahelyett, hogy hazahozná a pénzt. Ez a legfontosabb feladatunk, ha ezt megtesszük, be tudjuk indítani a magyar gazdaságot, nem 1000 milliárdos akkumulátorgyár fejlesztés lesz, hanem a magyar kis- és középvállalatok, családi vállalkozások, gazdák, fiatal gazdák támogatása. És hát lesznek fontos programpontok, mint a közlekedés fejlesztése, beszéltem róla sokat, egy átfogó 1000 milliárdos energetikai fejlesztés a lakosságnak is és a cégeknek is, még mindig 50%-a az ingatlanainknak hőszigetelésmentes, több mint 1.300.000 honfitársunk tűzifával fűt, ahol semmilyen rezsicsökkentés nem volt. Ott van természetesen a lakhatási válság, a legtöbb fiatal ezért megy el, ezért ürül ki a magyar vidék, hiába van 600 000 üres részben romos ingatlan, mégsem jutnak lakáshoz a fiatalok, úgyhogy több 10 000 bérlakást fogunk építeni, szociális és piaci bérlakást is. És persze ott van az oktatás és az egészségügy, amely a két kiemelt területe a Tisza kormánynak két fő prioritása. A megélhetési válság kezelése mellett, az Orbáni infláció megszüntetése, letörése mellett, hiszen ugye azt mondták tavaly novemberben, hogy ők megszüntették az inflációt. Agyonütötték, eltemették, meggyalázták, ehhez képest mindig kimászik a sírból, és most is az Magyarországi árdrágulás az egyik legnagyobb. Európában elképesztő megélhetési válságot okozva, több mint 1 millió honfitársunk él a létminimum alatt. Én sokat emlegetem, és itt van, ugye nála voltam a Gál lakótelepen, a 9. emeleten? A 9. emeleten, és ő volt olyan kedves megmutatni a számláit, és elmondani egy havi költségvetést, hogy hogyan és miként próbál boldogulni
abból a nagyon kevés pénzből, amellyel egyébként még egészen jó módúnak számít nagyon sok honfitársunkhoz képest, akik 25-30-70 ezer forintos nyugdíjat kapnak havonta, amiből nyilvánvalóan lehetetlen megélni. Úgyhogy óriási feladata a Tiszának, hogy beindítva a magyar gazdaságot meghozza azokat az intézkedéseket, mint az egészséges élelmiszerek áfakulcsának 27-ről 5%-ra csökkentése, a gyógyszerek áfakulcsának 5%-ról 0%-ra csökkentése, a tűzifa áfájának 27-ről 5%-ra csökkentése, a nyugdíjas szépkártya bevezetése 200 000 forinttal, amit élelmiszerre, gyógyszerre, egészségmegőrzésre lehet majd fordítani, vagy pihenésre. Nagyon sok olyan döntést kell meghoznunk, ami egy jól működő országban, egy emberséges országban magától értetődő. Nem azt ígérjük, hogy kolbászból lesz a kerítés, nem azt ígérjük, hogy minden tökéletes lesz rögtön, nem azt ígérjük, hogy 2030-ra utolérjük Ausztriát, amit a Fidesz hazudik, vagy hazudott, most már nem merik mondani, hanem azt ígérjük és azt vállaljuk, hogy az önök adóját legyen a személyi jövedelemadó, áfa, a jövedéki adó, útadó, egészségügyi hozzájárulás, vagy a 200 másik adóból valami, azt arra fogjuk felhasználni, amire befizetik. Tehát mondjuk a Tatabányai kórházra, tehát mondjuk az itteni utakra, az itteni vállalkozók segítésére, nem az akkumulátorgyárakra, hanem az itteni vendéglátósok, asztalosok, esztergályosoknak a segítésére, az itteni gazdáknak a támogatására. Az nem nagy dolog, de mégis az, hogyha az utóbbi 15-20 évet nézzük. Szerintem óriási felelőssége van a Tiszának, és talán ennek a sok millió magyar embernek, aki most egy irányba néz, és egy fő cél vezérli, hogy ne csak a kormányváltást nézzük, ne csak a rendszerváltást, hanem azt, hogy ne kelljen csalódni az embereknek. Azért járjuk az országot, azért beszélgetünk, azért hallgatjuk meg, hogy mi a fontos, és ez alapján alakítjuk ki ezt a társadalmi szerződést, vagy a Működő Magyarország programját. Ezért fogok ilyenekről holnap beszélni, például a Pannonhalmán, hogy értsük egymást, hogy mindenki tudja nagyjából a végén, hogy 1 év múlva, 5 év múlva, 10 év múlva hova juthat el a hazánk. Biztos, hogy lesznek hibák. Nem vagyunk tökéletesek, nem is akarunk azok lenni, nem ígérünk, mit tudom én, rakétakilövő bázist Felsútra. Még akkor sem, ha a Tatajjal tudnának asztronautát ajánlani. Nem. Viszont értsük egymást, hogy hova juthatunk el, és hogy azt is tudják, hogy lesz politikai felelősség. Nem egy felelősség nélküli ország leszünk a továbbiakban. Ha valaki nem tudja végrehajtani, az egészségügyi miniszter, mert lesz ilyen, az egészségügyi programot, nem tudja a vállalásait, hogy lecsökkenti a várólistákat radikálisan, vagy a kórházi fertőzéseket, vagy hazahoz sok ápolót, meg orvost, akik elmenekültek, vagy el kellett hagyják az országot, akkor le fog mondani, vagy le lesz váltva. Ugyanez vonatkozik az oktatási miniszterre, mert olyan is lesz. Ugyanez vonatkozik a környezetvédelmi miniszterre, mert ilyen is lesz. Vagy éppen a vidékfejlesztési miniszterre, mert ilyen is lesz, és egy vidéki ember fogja vezetni. Rengeteg feladatunk van, és ha már itt vagyunk Tatán, ahol van egy gyönyörű Eszterházy kastély, ami elég sok vitát szülik helyben volt, de még mindig állami tulajdon, csak az üzemeltetés van kiadva. Szóval van egy kastély, akkor azt is tudom mondani és üzenni innen Tatáról is, hogy el a kezekkel a nemzeti vagyon még megmaradt elemeitől, el a kezekkel a kastélyainktól, a pályaudvarainktól, a minisztériumainktól, el a kezekkel a Lechner Adon által tervezett Magyar Államkincstártól, kedves Tibor István, el a kezekkel a belügyminisztériumtól, a Dégi Festetics kastélytól, vagy éppen a szabadkígyósi Weinheim kastélytól. Ha ez nem lenne elég világos, és mégis még meg tudnának valósítani ilyen jogügyleteket, akkor üzenem innen a Rémhír TV-n keresztül is, hogy mindenkit, a Tisza kormány mindenkit, az eladókat, a vevőket, az ajándékozókat és a megajándékozottakat is, az akkor már függetlennél váló... Mi ez a mosoly, uram? Nem tetszik önnek? Szóval az akkor már függetlennél váló nyomozóhatóságok és igazságszolgáltatás elé fog vinni, mert mindennek van egy határa. Ezek a kastélyok, ezek a pályaudvarok, ezek a minisztérium épületek a magyar népé, a mi őseink dolgoztak rajta, ők rakták fel a zsolnai szerepeket, nem Tudor István. És most gyorsan abba hagyom, mert az órára néztem az előbb, és nagyon kevés időnk van, és szeretném, hogyha tudnának kérdezni. Ez egy ilyen játék, a politikusok nem, de a magyar emberek, akár mi hazánkosok, akár tiszások, akár fideszesek, akkor tudnak. Itt van egy mikrofon, ide kellene kijönni, és azt szeretném kérni a kollégáktól, hogy ilyen 5-6 ember után zárjuk le, mert mennünk kell tovább Esztergomba. De itt lehet várni, köszönöm, hogy eljöttek, a hölgyel szó parancsol, és közel kéne majd a mikrofonhoz jönni. Bármelyikünktől lehet kérdezni, parancsol.
Jó, köszönöm szépen. Én mielőtt bemutatkoznék, én azt szerettem volna mondani, hogy minden tiszteletem a tiéd, mert én nagyon örülök, hogy Torockai nem jött ide el, mert én mint roma származású nő, én nagyon jól tudom milyen félni, mikor Pesten tanultam a Magyar Gárdától, és tudom, hogy 2007-ben ő ennek is alaptagja volt, és 2018-ban megalakította a Mi Hazánkat, és én azt gondolom több roma szakemberrel együtt, hogy szerintem neki nagyon nagy szerepe volt a 2009-es és 10-es Tatárszentgyörgyi roma gyilkosság sorozatában, úgyhogy már csak ennyit szerettem volna, mielőtt bemutatkoznék, hogy tényleg minden tiszteletem, hogy így ilyen türelemmel tűrted, amit ott csinál Dorogon. Úgyhogy... Hát az ember, hogyha lövi az ellenfél az öngólokat, telirűztel félpályáról a felső szakba, akkor miért ne hagyjuk? Hát én csak ezt... Parancsoljuk. Igen, engem Ádám Évának hívnak, én szociális munkás és szociálpedagógus vagyok. És nagyon örülök, hogy végre itt lehetek, mert tudom, hogy kétszer volt Tatán, de akkor mi nem voltunk itt, hanem 11 évet éltem Berlinben, és hát hogy is kezdem? Igazából csak azt szeretem volna mondani, hogy tehát én tudom milyen, tehát sajnos családi okok miatt nekünk haza kellett jönni a 4 éves kisfiammal és édesanyámmal, és én tudom milyen egy olyan országban minden nap felkelni, ahol tudom, hogy egészségügyi szempontból biztonságban vagyunk, tehát hogy nyilván az ember minden nap a családjáért imádkozik, és azért imádkozik, hogy ne legyünk betegek, de lassan egy éve vagyunk itthon, és tehát, hogy én tényleg minden nap azért imádkozom, ha jó Isten ez, hogy a Tatabányai Kórházba semmilyen körülmények között ne kerüljünk be. És hát szerintem az teljes mértékben felháborító, hogy nincsen gyerek felügyelet, tehát orvosi felügyelet, csak felnőtt, de az is inkább nem kommentálnék, hogy az milyen. De hogy szerintem ez tarthatatlan, tehát hogy az, mint nekünk is sokáig nem volt autónk, és nyilván vannak olyan esetek, mint egyedüli édesanyaként is mondom ezt, hogy nem minden esetben hívja ki az ember szívesen a mentőt, és mondjuk nem akarná átmenni 40 fokba busszal Tatabányára, és egyszerűen ezt, hogy nincs gyerekügyelet. A másik pedig szerintem Tatán, ami nagyon fontos, és bocsánat, hogy nem a sporttal meg a honvédelemmel kapcsolatban kérdezek, de tehát szerintem a vasútnál, tehát ugye a vasútállomásra szerintem egy nagyon, nagyon fontos dolog lenne. Ezt is azért mondom, mert hogy tudom milyen egyedüli édesanyjaként, meg kisgyermek és anyukaként oda egyszerűen lehetetlen felmenni. Tatabányán van lift, az olyan lift, ami mondjuk felvíz, de lejönni már nem tudsz. Rengeteg ilyen kórház is van. Ja, ahol a 9. emeletre gyalog kell este 6 után felmenni. Így van. Mert akkor már nem jönnek betegek. Igen, és hogy igazából ez teljes mértékben, ez most már nem csak a Tatabányai Kórházra, tehát nem csak arról a kórházra beszélek, hanem nyilván most már az emberek, tehát hogy egyik kórházba se szeretne bekerülni az ember, egyébként sem, de hogy nem érezni ezt a biztonságérzetet, amit mondjuk én 11 évig Németországban tényleg akármi baj volt, tudtam, hogy el leszünk látva megfelelően, és tehát, hogy ez nagyon, nagyon rossz így élni, maga ilyen félelemben, meg ilyen bizonytalanságban. Ugye sokan kérdezik meg, vitatják, hogy vizsgálják, hogy vajon miért nem születnek gyerekek. Igen. Hogy miért vagyunk egy demográfiai válságban. Annak ellenére, hogy a kormány egyébként a saját bevallása szerint nagyon sok pénzt költ a mi adónkból a családokra. Mert létbizonytalanság van, mert hogyha megszüntetik a vidéki szülészeteket, ha szűnnek meg a gyermekorvosi ügyeletek, ha egyre több a betöltetlen gyermekorvosi praxis, hogy a háziorvosoknál is beszélünk a felnőttekről, 1009 darab, múlt héten 1005 volt, már 1009 darab van. Hogyha pontosan leépítik a vidéki szolgáltatásokat, legyen az közlekedés, vagy éppen az állami egészségügy, akkor a fiatalok meggondolják háromszor is, hogy vállaljanak 1, 2 vagy 3 gyereket. Hogyha az egygyerekeseket nem támogatjuk, akkor hogyan legyen 2 gyerek, hogyan legyen 3 gyerek. Ha elveszik a nőktől a szabad orvosválasztási jogát, elveszik azt a jogot, hogy azzal a bábával szüljenek, akivel szeretnének, akkor hogyan szüljenek gyereket? Tehát csomó minden olyan kis dolog van, ami nem is pénzen múlik egyébként, hanem odafigyelés, amiközben arról beszélnek, hogy vidékbarát, meg családbarát kormány. Soha ilyen kevés gyerek nem született Magyarországon, mióta ezt az adatot mérik. Soha ilyen gyorsan nem fogyott a magyar. Jövő januárra közelebb leszünk a 9 millióhoz, mint a 10 millióhoz. Ha így megy tovább, 2050-ig 8 millióhoz leszünk közel.
és akkor arról beszélnek, hogy itt minden rendben van. És hogy nem értik, hogy miért nem értenek egyet az emberek, nem értik, hogy miért megy át sok fideszes a Tiszához. Hát például ilyen dolgok miatt. Például azért, mert nem egy olyan miniszterelnököt akarnak, aki lepoloskázza a saját családtagjaikat, akik esetleg nem fideszesek, mondjuk az unokájukat, eltaposandó rovarhoz hasonlítja. Aki a saját fizetését 30%-kal emeli, de mondjuk a nyugdíjakat 3,2%-kal. Az a kormány, amely a legkevesebbet költi egész Európában állami egészségügyre, hogy hagyj reflektálj gyorsan az egészségügyre. Nem, ez nem egy csoda. Ez évek szisztematikus munkája volt, amivel leamortizálták a magyar állami egészségügyet. És ez az árulás, mert évente több tízezeren halnak meg elkerülhető, kezelhető betegségekben a minőségi egészségügyi ellátás miatt. 10-ből 4 magyar férfi meghal a 65. születésnapja előtt, mielőtt egy napot nyugdíjban tölthetne, mielőtt játszhatna az unokáival. És ezek nem statisztikai adatok, emögött egy-egy sors van, egy-egy család, ahol az unoka egy nagyapai szeretet nélkül, vagy humor, vagy élettapasztalat nélkül nő fel. És nem értik, hogy mi áratik meg, mint a tenger. Pedig, hogy már itt idézem, egy nép azt mondta, elég volt. Mindenki úgy van vele, hogy a Magyarország ennél sokkal többet érdemel. Hogy a magyar emberek ennél sokkal többet érdemel. Akkor is a fideszesek, akkor is a mi hazánkosok, akkor is a tisztások, bárki. Mert ez az ország, ez nem ezért küzdött évszázadokon keresztül. Holnap ünnepeljük Szent István. Szent István szerintem egy mérce, egy iránytű, hogy Pannonhalma is, amely mindig a találkozások, a tudás, óra et nap óra, imádkozzál és dolgozzál, annak volt a székhelye. Egy iránytű lehet, amit elveszítettünk. Hogy is mondjam, Szent István kijelölte a helyét a hazánknak. Ő óta tudjuk, hogy több mint 1000 éve Magyarország helye Európában volt, van és lesz. Bármit is akar, éppen idegenes hatalom, idegenes egytállomásozó ügynökei, Magyarország helye Európában volt, van és lesz. És ha végtekintünk a magyar történelem, akkor azt látjuk, hogy mekkora alapok voltak, hölgyek és urak, hogy mennyit áldoztak ezért az országért, hogy milyen kastélyaink vannak, így Tata, micsoda csodálatos város. És most azt kell megélnie, főleg az idősebb generációnak, hogy volt egy rendszerváltás, amiben rengetegen bíztak. Volt egy uniós csatlakozás, amiben még többen bíztak. És aztán rengetegszer kellett csalódniuk. És kialakul egy új hűbéri rendszer, vagy ki akartak alakítani egy hűbéri rendszert, ahol nem a tudásnak, nem a munkának van értéke, hanem a tolvajlásnak, a kivagyiságnak, a pökhendiségnek, az erőszakosságnak, mások eltaposásának, leszólásnak, az uszításnak, és a magyar embereknek ebből végtelenül elege van. A fideszeseknek is jelzem. A fideszesek ugyanúgy szeretik a hazájukat, a településeiket, a családtagjaikat, ugyanúgy megadnának értük mindent, és nekik is elegük van ebből végtelenül, ebből a végtelen cinikus hatalomból, és ezért lesz ennek vége nem kicsit, hanem nagyon. És hogyha jön a Tisza, már pedig ülni fog, hogy jobbkor, akkor természetesen azonnal évente legalább 500 milliárd forinttal többet fordítunk az állam egészségügyre, másodikban már 1000, harmadikban 1500, nem lesz rögtön svájci kórház minőségű, a Szent Borbála kórház vagy a többi kórház, de érezhető lesz a javulás, érezhető lesz a transzparencia, az átláthatóság miatt, lesz egy beteg visszajelzési rendszer, lesznek jól kijelölt betegutak, szigorú protokollok, igenis premizálni fogjuk az orvosokat, ápolókat, akik többet dolgoznak, jobban dolgoznak, nem ellenük irányul, együtt fogunk dolgozni az orvosi kamarával, a többi egészségügyi dolgozó kamarájával, és igenis mindent el fogunk követni, hogy minél több orvos hazajöjjön, minél több ápoló vagy szakdolgozó, vagy éppen a szociális munkások közül rengetegen, akik egy rendkívül elhanyagolt társadalmi csoportja, nagyon fontos társadalmi csoportja Magyarországnak, nagyon alulfizetettek. Én nagyon köszönöm azoknak, önnek is, akik még kitartanak ilyen fizetések mellett egy nagyon-nagyon nehéz, ám nagyon szép munkában. Úgyhogy köszönjük szépen, és számíthatnak a Tisza kormányra, ezt tudom mondani. Köszönöm, hogy jött. Nagyon köszönöm. Parancsoljon! Igen, szép jó napot kívánok! Szia! Köszönöm. Jó. Rövid bemutatkozás, Szeremlei János vagyok Érteszőlősről, de már 20 éve Hollandiában élek. A hátterem pedagógus. Hudedá. Na bocsánat, rossz a kiejtésem, igen. Semmi gond. Én ilyen belgás sem voltam. Igen. Jelenleg könyvtárosként dolgozom egy nagyvárosban, és tehát tavaly óta követem a ti tevékenységeteket, gratulálok, és nagyon köszönöm, hogy léteztek mindannyiunk nevében. Mi köszönjük a segítséget. Igen. A kérdésem az, mindannyian emlékszünk arra, amikor Azaria, a jelenleg még
Fidesz hívőket a véglényekhez hasonlította, és ez nem így van. Az én közvetlen környezetemben nekem az egyik legjobb magyarországi barátnőm, volt pedagógusom, nagynéném, aki szintén gimnáziumi tanár, mind a hárman nagyon tisztességes emberek, és mégis hisznek abban, hogy a Tisza a rossz úton jár, és hogy a Fidesz jár jó úton, és mit néznek? A magyar televíziót, M1-et, M2-t, Hír TV-t, mit olvasnak? Magyar Nemzetet. Én hogy tudok hozzájuk viszonyulni? Egyszerűen nem tudok, mint hogyha különböző párhuzamos univerzumban élünk. Tehát nem tudok velük mit kezdeni. Én annyira szeretném őket áttéríteni a jó oldalra, meggyőzni. Nem tudok, hogy álljak hozzá. Köszönöm a kérdést. Elsősorban szerintem emberségesen, és nem kell mindenkit áttéríteni, nem kell mindenkit meggyőzni. Szerintem érdemes beszélgetni, kérdezni. Nyilván, ha néha meg lehet mutatni egy-két dolgot így első forrásból, nem a hírtévés összevágásból, vagy a megafonosoktól, hanem egy-egy videót, ahol elmondjuk, hogy a Tisza mindent meg fog tartani, ami jó. Legyen az a 13. havi nyugdíj, legyen az a déli határkerítés, a földalapú támogatás, a fiatalok adókedvezménye, a családi otthonteremtési támogatás. Meg lehetne kérdezni tőlük, hogy elhiszik, hogy ez a sok ember, ez a sok 10 000, 100 000 vagy millió, akik a Tiszára szavaznak, ők hazaárulók. Volt egy film Jim Carrey főszereplésével, a Truman Show, ugye, ami mondta, hogy ez az ilyen párhuzamos világ, vagy ilyen reality, hogy ott, ahol szegény főszereplő azt hitte, hogy ez a való élete. Közben az egész egy filmforgatás volt, több 100 millióan nézték kívülről, hogy azt hiszi a napra, azt hiszi a lámpára, hogy ez a nap, meg hogy a munkatárs, valóban a munkatárs, hogy a felesége valóban a felesége. És aztán a film végén eljut a forgatási helyszín szélére véletlenül, és aztán kiderül, hogy az egész egy kamu volt. Nagyon sokan fogják így érezni jövő április után, amikor kihúzzuk a dugót, mint az elektromos borotvának a propaganda állami támogatását. Nem megszüntetjük, nem tönkretesszük, még mert ezt mondja a Hír TV, hanem megszűnik a tiltott állami támogatás. Ugye 10 milliárdokat költenek állami cégek, meg az állam is több 100 milliárdot ennek a gyűlöletkeltő, uszító propaganda fenntartására. Egy olyan köztelevízió fenntartására, ahol egy igaz szó nem hangzik el. Régen is volt propaganda, de mindig volt egy kicsi alapja, amit eltúloztak, elferdítettek, de itt most semmi nincs. Tehát nap mint nap bűncselekmények sorát követi a köztelevízió, a Hír TV, a TV2, az Index, az Origo, a megyei lapok, a Mandiner, a Bors Online, a Magyar Nemzet, és reggeli tudnám a Kossuth Rádiót, reggeli tudnám sorolni, de nem akarom. És vannak ugye a külhoni leágazások is ugyanennek a médiabirodalomban. Ha ez megszűnik, akkor ez meg fog szűnni. Ezek a jóra való emberek, akikről ön beszélt, akik ugyanolyan hazafik, ugyanúgy szeretik a hazájukat, művelt emberek, ugyanúgy látni fogják. És egyébként nagyon nehéz, még ha látják is, mert ha te hittél valamiben 20 éven keresztül, ha te hinni akartál valamiben, hogy tényleg ez a polgári Magyarország nevű étosz ez létezik, és hogy ezt akarják kialakítani, ha te mondjuk nem értettél egyet a Gyurcsányféle hatalomgyakorlásra, meg tudom érteni, és ezért választottad ezt az oldalt, akkor nagyon nehéz 20 év után azt mondani, hogy akkor hátat fordítok. Ez sokaknál egy nagyon lassú folyamat. Mostanában egyre többen vannak, így rengetegen hozzák a Fidesz tagkártyájukat, rengetegen teszik fel a kezüket, akiket néha megkérdezem, hogy kik szavaztak a Fideszre, és rengetegen. Mert szép lassan ezért az alakul, de nem szabad soha erőszakosan, és hogyha nem megy, akkor nem kell. Azt kell elmondani, hogy semmi gond, a Tisza kormány őket is képviselni fogja, mindenkit, kivétel nélkül, az önkormányzatokat is, tök mindegy, hogy fideszes, tiszás, olyan nem nagyon van, vagy éppen ellenzéki, mi hazánkos, ugyanúgy, mert ezért választanak meg minket. És szerintem jobb meglepődni, és lehet, hogy ők is meg fognak lepődni pozitív értelemben a választás után, hogy egy teljesen másfajta hatalomgyakorlás lesz. Hogy mi valóban kiállunk az ország szuverenitásra. Meg lehet kérdezni tőlük, hogy hogyan lehet szuverén egy olyan ország, amely gazdaságilag a tönkszériány, eladósították, a háromszorosan növelték, amelynek nincs erős hadserege, mert csak vasakat vesznek, abból lehet lopni, de a rendvédelmi dolgozókra nem igazán szánnak se figyelmet, se pénzt. Hogyan lehet egy olyan ország szuverén, ahol az egészségügy ilyen helyzetben van, ahol szinte a legalacsonyabb egész Európában az átlag életkor, legalacsonyabb az egészséges évek száma. Hogyan lehet szuverén? Szuverén egy erős ország lehet, erős gazdasággal, erős hadsereggel, vagy védelmi képességekkel, jó egészségüggyel, alapvetően mentálisan jó állapotban lévő emberekkel. Nálunk nem ez van. És meg lehet kérdezni, de szerintem meggyőzni erőszakosan senkit nem kell. Az a digitális harcosok világa is szerintem nagyon kontraproduktív. Mi azért vagyunk itt, mert szerintem ez a példa, amit mutatunk, aki egyszer ezzel találkozik, volt ilyen Józsi bácsi Kapuváron, volt több helyszínen, ahol eljöttek no-war táblával a békemenetről,
provokálni akartak. Nem tudom, hogy látták-e, amikor egy amerikai úriember Los Angelesből eljött Kaliforniából, és kérdezett Rétfülöpön, teljesen jó indulattal feltette a saját kétségeit. Látszott, hogy őrlődik egy kicsit, és tudja, hogy gond van, de hogy miért álljon át ő 20 év után. És szerintem így érdemes, nyilván nem kell olyan hosszan beszélni, mint én szoktam, de hogy megértve az ő álláspontjukat is, az ő narratívájukat is, és hogyha az ember megértő, kedves, akkor az néha szokott system errort okozni, mert akkor látják, hogy nem igaz, amit a propaganda hazudik, hogy mi ugyanúgy szeretjük a hazánkat, mint ők, és ugyanúgy tenni szeretnénk, és tenni is fogunk. Ennyit tudok mondani. És köszönöm szépen. Köszönöm, minden jót, minden jót. Dankjewel. Halló! Jó napot kívánok! Nekem az lenne a kérdésem elsőnek, hogy mi volt az a pillanat? Akkor kösse össze gyorsan, mert nagyon eljutunk ki. Jó, mi volt az a pillanat, amikor felvette ezt a harcot? Tehát eldöntötte, hogy valaminek történnie kell. Mi volt az a kirobbantó pillanat? Ez egy köszönöm, kérdésem. igen. A másik meg, hogy a Brüsszel most pártolja. Ki? Hát a kiszállt, úgy gondolom. Mi az, hogy Brüsszel? Hát Bocsánat, mert Brüsszelben nagyon sok mindenki van. Mondjam, a uniós támogatást élvez a Tiszapárt szerintem valamennyire. Ezt csak azért kérdezem a jövő képpel kapcsolatban, hogy ha majd Tiszapárt hatalomra kerül, és ki kell menni Brüsszelbe, és a pénzeket visszaszerezni, és ők föltesznek bizonyos dolgokat cserébe ezért azért, hogy fog dönteni a... Köszönöm szépen mind a kettő kérdést. Én úgy gondolom, tehát hogyha ugyanúgy, mint ami most van, hogy Viktornak föl megmondták, hogy be kell telepíteni 4 embert, és ilyen kvóták vannak, stb. Ezt nem teszi meg, ugye? Ezért indokolják részben ezt a pénzkérést, azon kívül, hogy nem fogadják a vizsgálóbizottságot, mi fog történni akkor, ha megkapjuk, nem hírtévé, mi van, ha mi megkapjuk a támogatást, minden megvan, de ők azt mondják, hogy be kell telepíteni 20 000 migráns például. Köszönöm, hadd kezdjem a végével, köszönöm szépen. Köszönöm a kérdést, hadd kezdjem a végével. Abszolút, köszönöm. Múltkor szabad kígyóson a Wenkheim kastély előtt kaptam meg ugyanezt a kérdést, most is egy csodálatos épület előtt kapom meg. Semmi gond, nem, nagyon köszönöm. A Tisza egy következetes és szigorú politikát folytat itthon, és fog folytatni itthon, és Brüsszelben is az illegális migráció kapcsán. A Tisza nem fogadott és nem fogad el semmilyen migrációs paktumot, nem fogadjuk el a betelepítési kvótát, sőt azt sem fogadjuk el, hogyha valaki nem fogadja el a kvótát, akkor fizetnie kellene. De nem ezért nem jönnek az uniós pénzek. Hiszen van több ilyen ország az Európai Unió. Az Európai Unióban 27 tagállam van jelenleg. 26 megkapta a pénzeket. Megkapta Giorgia Meloni, Orbán Viktor szövetséges olasz miniszterelnök. Megkapta Robert Fico Szlovákiája. Mindenben egy húron pendülnek, még a korrupció kapcsán is a miniszterelnök elvtársa. Ők is megkapták a lengyelek, a baltiak, mindenki, csak mi nem. Tudja miért nem? Az ipari méretű korrupció miatt. Ezért, nem azért. Én annyit tudok mondani, hogy a Tisza frakció az Európai Néppártban ül. De én azt nem ígérhetem, hogy mi mindig barátok leszünk. A politikában nincs barátság. Lesznek viták, vannak is viták. Így van. Szerintem mindenki azt képviseli, mindenki a saját nemzetének az érdekeit képviseli, vagy a vállalkozói, vagy a gazdái érdekeit képviseli. Tételezzük föl. De nincs jogunk másokat megítélni. Szerintem nekünk Magyarországgal kell foglalkozni. Arra is le kell szokni, hogy mi más országokról beszélünk állandóan, hogy helyettük akarjuk megoldani az ő problémáik. Nekünk vannak megoldandó problémáink, szerintem nekünk azt kell volna. Nem ígérhetem azt, hogy mindig vitamentes lesz a dolog Brüsszelre, most sem az. Én 54%-ban szavaztam együtt az Európai Néppárttal, nem ők matematikus, de azt jelenti, hogy 46%-ban nem. Szerintem amikor a Fidesz 20 éven keresztül a Néppárt tagja volt, sokkal nagyobb százalékban szavazott együtt az Európai Néppárttal. Mi nem fogunk illegális migránsokat behozó emberkereskedőket szabadon engedni. Orbán Viktor 2200 jogerősen elítélt embercsempészt engedett ki a magyar börtönökből. Eközben el akarja hitetni magáról, hogy ő a migráció ellenek Jean d'Arc-ja, vagy nem tudom, lehet ez képzavarna, mindegy, szóval. Jó, Hunyadi János, de nem akarom szegény Hunyadit bántani. Szóval azt tudom mondani, hogy őszinték leszünk, transzparensek és szigorúak. Bármit is állít a propaganda, azt majd azt elmondják az ellenkezőt. De nagyon köszönöm, és még egyszer tisztelettel köszönöm szépen. A másik kérdése, hogy mikor volt ez a pillanat. Ez nem egy pillanat volt, ez egy hosszú folyamat volt. Ugye kezdtem erről is beszélni, hogy még mindig voltak kritikáim, általában befele. Mert hogyha az ember egy csapatjátékos, igen, az ember egy csapatjátékos, a politika is egy csapatjáték, nyilván nem labda, de egy csapatsport.
És hogyha a csapatjátékos az ember, akkor ha a másik játékos rosszul játszik, vagy beszól az edzőnek, vagy az edző nem jó, nem jön be, vagy részeg, akkor sem azzal kezdi az ember, hogy felborítja az asztalt, sem hogy a népsporthoz, vagy elmegy a propagandánk, és elkezdi mondani, hogy ezek disznók, ezek nem dolgoznak, én vagyok a legjobb, és egyébként ők minden szarút csinálnak. Nagyon sok időnek kell ahhoz eltelnie, hogy az ember egy csapatból itt kilépjen. Én igyekeztem befele elmondani a kritikámat. Szűkebb körben, kicsit tágabb körben, és néha nyilvánosan is. Igen, és egyébként vannak nyilvános Facebook posztjaim, számon is kérte rajtam egy-két miniszter, hogy én néha kiénekeltem a Kánonból. A 2019-ben nagyon kedves. Köszönöm, Isten fizesse meg. És nyilván, ahogy a volt feleségem bekerült és magasra került, ugye egyre több biztonságot láttunk, és egyre inkább tarthatatlanná vált a helyzet. És aztán nyilván volt egy olyan pont ott a kegyelmi botránynál, amikor azt mondtam, ahogy bántak ott a nőkkel, meg hogy bebújtak az ő szoknyájuk mögé, meg elvitették mással a balét, na itt és ne tovább. De még mindig nem gondoltam azt, hogy én beállok egy harcba. Az, hogy beszélek egy interjúban, meg hogy elmondom, amit én tudok, az egy dolog. Eszembe nem jutott, hogy én politikus legyek, vagy ilyen dolog. És a hatalom segített. Ez az aljas, hazug, korrupt, bukott hatalom és a propagandája. Mert az a gusztustalan támadások nem csak ellenem, a családom ellen, a barátaim ellen indítottak, mindenki ellen, aki segíteni akar, az megerősítette bennem, hogy ennél jobb döntést nem hozhattam volna, mint hogy kiszálltam ebből a maffiából. És azóta minden nap megerősítik, és szerencsére egyre több fideszesben erősítik meg, hogy volt fideszesben ezt az érzést. Ebből tisztán látszik, hogy szállt a szemükben, és egyébként... Hát az a sok milliárd forintot költöttek az én lejáratásomra, gyalázásomra. Saját magukat hozta szerintem hátrányos helyzetbe, és téged megerősített. Én azt gondolom, hogy ez nagyon kontraproduktív volt. És mi álltunk is, tehát hogy mi ugyanezt láttuk, ugyanezt érzek, és ezért vagyunk itt ennyien, szerintem, mert látjuk ezt az egészet. Árad a Tisza! Köszönöm szépen, nagyon köszönöm, jó egészséget kívánok, köszönöm. Parancsoljon, fiatalember! Jó napot kívánok! Mint tanuló az oktatással kapcsolatban szeretnék kérdezni. A Tiszának, a lendő Tisza kormánynak van-e arra terve, hogy bevonja az oktatásba a politikát olyan szinten, hogy valamilyen szinten tanítani ezt? Mert ugye itt a fütyülő úriembernél is tapasztaltuk, hogyha nincsen oktatva rendesen a politika, és nincsen elmondva, hogy mi mit jelent, és csak azt hallják ezek az emberek, hogy bizonyos médiumokban dobálgatnak ilyen szavakat, mint lipsi, meg ilyesmi, akkor nyilvánvalóan ez fog történni. Mert ugye nincsenek edukálva arról, hogy ez konkrétan mit jelent. És nem tudom, hogy erre van-e terv, hogy ez oktatva lenne valamilyen szinten? Köszönöm. Nagyon sok mindent szeretnénk az oktatáson változtatni, gyakorlatorientáltá tenni, nem csak egy ilyen lexikális, poroszos oktatást, a valóságot tanítani, környezettudatosságot, egészségtudatosságot, pénzügyi tudatosságot, hogy ne lehessenek devizahiteles tragédiák, és hogy mindenki tudja, hogy miért érdemes egészséges élelmiszert tenni, miért érdemes mozogni minden nap, hogyan tudjuk a gyerekeinket egy boldog, felnőtt élethez hozzásegíteni. És ebben biztos, hogy beletartozik a közügyekre való felvilágosítás, és most is van ilyen, hívhatják társadalomismeretnek, hívhatják, erkölcstannak, hívhatják történelemnek bizonyos szempontból, mégiscsak az élet tanítómestere. Kicsit közelebb a mikrofonhoz. Az a baj, hogy ezeken az órákon nem feltétlenül beszélnek erről, mert... Én azt mondom, hogy gyakorlatorientált, hogy nem kell félni a politikától. Ugye azt szokták mondani, hogy a politikának nincs helye az iskolákban, politikának nincs helye a közületekben, közintézményekben, és ez valamennyire igaz. Van erre egy vicc. A pártpolitikának. A pártpolitikának, de ugye nem ugyanaz a kettő, amikor Ronald Reagant lelőtték, mert ugye őt is lelőtték, nem halt meg, és betolták a műtőbe, és mielőtt elaltatták volna, azt kérdezte Ronald Reagan, aki ugye republikánus volt, azt kérdezte az altatorvostól, ugye maguk nem demokraták. És azt mondták az orvosok, hogy elnök úr, ma mindannyian republikánusok vagyunk. Csak arra mondom, hogy igen, igazad van, hogy a pártpolitikát kell, de az, hogy a közélet dolga iránt az ember érdeklődjön. És ha látod azért, bocsánat, tegőződök, de hogy ha látod, hogy mennyi fiatal van, egyre több fiatal van, soha ennyi fiatal nem érdeklőd. Ez egy ilyen organikusan is alakuló dolog, amit esetleg eltagadnak, vagy nem foglalkoznak vele.
a fiatalok is a kezükbe veszik a sorsokat. Végül is a ti jövőtökről van a leginkább szó, egy fiatalember zöld pólóban. Az ő jövőjükről van szó, és én nagyon hálás vagyok a fiataloknak, hogy beleállnak, hogy jönnek, segítenek, és azt tudom nekik üzeni oktatástól függetlenül. Hidd el, hogy ez annyit változott a hazánk másfél év alatt, és mennyit fog még változni a következő 8 hónapban, és utána önmagától lehet, hogy nem is kell az oktatásnak ezzel foglalkoznia. Én annyit tudok a fiataloknak üzenni, hogy legyenek büszkék magukra, hogy a történelem főutcán járhatnak. Nem minden generációnak adatik meg, hogy ekkora változást él át. Ti is 15-16 éve egy világba éltek. Mióta az eszmélésetek van, nem is tudjátok, hogy lehet más miniszterelnök, hogy lehet őszinte, igazságos, hasznos a politika, pedig lehet. Úgyhogy legyenek büszkék és használják ki ezt a lehetőséget, segítsenek a szüleiknek, a nagyszüleiknek, a dédnagyszüleiknek, segítsenek a településeiknek, a hazájuknak, és hogyha így tesztek, oktatástól függetlenül, akkor a hazátok ezt meg fogja hálálni, és nektek és a ti gyerekeitek lesz egy sokkal jobb élete, és hogyha majd visszatekintesz te erre a tatai napra, vagy a kortársaid erre az időszakra, akkor ott ültök majd az unokáitokkal, és az unokáitok azt fogják olvasgatni a törikönyvből, hogy hát itt nagyon nehéz helyzet volt a 2020-as években Magyarországon, hogy az ország elszegényedett, megélhetési válság, korrupció tömkelege, és akkor azt fogják mondani, de ott voltatok ti, az én nagyszüleim, ott voltatok ti, azok a boldog, bátor építők, akik megcselekedték, amit megkövetelt a haza, akik komolyan vették Hemingway mondását, hogy jobb egy napig oroszlánként, mint 100 évig gyáva nyúlként élni, jobb állva meghalni, mint térdepelve élni. Ezt tudom a fiataloknak üzenni, és köszönöm, hogy eljöttek. Jó napot kívánok! Rutva Attila, Vértes Somló, Tisza-sziget, Vitányvár Tisza-sziget alapítója vagyok itt egy páran. Nagyon röviden, én leszek az utolsó kérdező, nagyon röviden. Először is a tábornok úrhoz, hadd tudja egy kicsit, én ugye tegeződhetünk. Igen. Tábornok úrhoz ugye 2 hétig ellopták a még 29-es alkatrészet, 2 hétig mit csináltak? Miért nem akartak már egy kicsikét a nyilvánosságnak? 2 hétig nem vették észre, hogy a migeket föltörték? Illetve mindjárt másik kérdés, hogy megvárjuk a választ. Ez az én kérdésem is. Nagy baj van a toronyban. Ugye mi a gond? Évek óta nem költenek az őrzésvédelemre. Nincs elegendő ember, hogy a személyállomány is meglegyen. A technikai őrzésvédelemnek nincs meg a költségvetése, az emberek hiányoznak, és amikor a szakembereket politikai lojális emberekkel cserélik ki, akkor az van, hogy hol van ilyenkor az elhárítás. Lojalitás, ugye? Az elhárítás. Amikor arról szól a történet, hogy engem kirúgtak, azt úgy élem meg most már, mint Péter, hogy hála az Istennek, mert azt tudom szolgálni, amiben hiszek. De utána megkerülték a katonai nemzetbiztonsági szolgálat főigazgatóját, és odaültettek egy olyan katonatisztet, aki nem, hogy a titkosszolgált már nem szolgált, de még parancsnok sem volt a katonai rendszerben. Majd kapott egy irányításért felett államtitkát, aki meg lelkész. És csodálkozunk, hogy az elhárítást nem találja meg. Az elhárításnak hamarabb kellett volna szólni, hogy figyeljetek ide, itt valami készül, mert a migetnél ezt elkövette eleve, ez egy jó magasan van. Tehát az nem úgy van, hogy letérdepeleg és elkezdett csavarozni. Ez bronzkalapáccsal nem megy. Ezek az emberek tudták, hogy mit keresnek, és nem 3 perc alatt megy. A hackerek betörtek ugye a külügybe, és utána 3 nap után miért kapott a futóbolonnak nevezem, bocsánat a színjártóra, csak futkálozik jobbra-balra, miért kapott a legnagyobb külföldi embernek járó kitüntetés Moszkvába? Mi volt ennek az oka? Hacker támadás után. A válasz, ami csak feltételezés. Oroszul kéne kérdezni. Nem tudom, németül még igen, de oroszul nem. Van egy rövid kérdés, mert elmennünk kell, mert már 10 perce után még a rövid kérdés, miért Orbán Viktornak miért ér többet Moszkva, mint Munkács? Továbbítani fogom a kérdését, már csak azért is, mert a nagyapám édesapja, a nagyapám Munkács aljegyzője volt a 2 világháború között, és ahogy elmeséltem már, nagyapám a családjával onnan menekült át, amikor jött a szovjet front Munkácsról, akkor ő 10 éves volt, 11 éves volt, és egy szekkérrel hagyták el édesanyjával és a hugával a Munkácsot, dédnagyapám ott maradt, és utána a dédnagymamám még visszaküldte arra, akkor 10 éves nagyapámat
a befagyott Tiszán keresztül egy szekkérrel, hogy hozza el még a porcelánokat, és a nagyapám elment és visszajött, úgyhogy munkáshoz engem is speciális kötelék főz, ha találkozom a miniszterelnök úrral, ha egyszer kimer állni egy nyílt vitára. Ígérem, hogyha nem borít nők szoknyája mögé, vagy egy zebra mögé, vagy nem tudom hova, ha nem angolnázik, akkor meg fogom ezt is kérdezni, hogy miért fontosabb. Köszönöm, hogy eljöttek, mindenkinek köszönjük, hogy itt voltatok. Mennünk kell. Elnézést kérünk, egy negyedórás késésben vagyunk, úgyhogy megyünk tovább Esztergomba. Ha valaki nem tudta föltenni a kérdését, esetleg jöjjön át Esztergomba, ha tud, és ott beszélünk, elnézést kérünk mindenkitől. Köszönjük, hogy eljöttetek, mindenkinek jó egészséget kívánunk, nagyon jó munkát, kitartást. Ez micsoda? Azon kívül egy festmény. Köszönjük, mi ez? Köszönjük szépen. Bocsánat. Egy megosztott ország, fekete-fehér és egy színes. Ezt szeretnénk akkor mi egyesíteni. Köszönjük szépen, nagyon kedvesek vagytok.